Sziasztok! Én Renátó vagyok, ebben a videóban pedig a Samsung Galaxy S25 Ultrát mutatom be nektek, ami gyakorlatilag a Samsung idei csúcsmodellje, úgyhogy nézzük is meg, hogy mit tud 2025-ben a Samsung. Kezdjünk! A kicsomagolás a már pár éve megszokott módon történik, a szokásos fekete dobozban érkezik a telefon. A készüléket találjuk a kinyitás után, nálam ebben a szürke titán színben láthatjátok. Ezen kívül a dobozban van egy kisebb doboz, ebben vannak a kézikönyvek, a SIM-kiszedő, valamint a mind a két végén USB-C-s töltőkábel. A mellékelt kábel csak 25 wattot tud, míg a telefon 45-tel tud tölteni, így nem csak adapterre, hanem egy erősebb kábelre is szükséged lesz, hogyha annyival töltenéd, ami nevetséges ennyi pénzért. Most jön egy rövid szponzorblokk és nyereményjáték rész, de ha nem érdekel, pörgess tovább az időbélyek segítségével. A Banks tokgyártó támogatta a videó ezen részét, küldtek 3 tokot és egy kijelzővédő üveget a telefonhoz, az egyik tokot, illetve a kijelzővédőt pedig kisorsolom majd közöttetek. Ez volna a Banks Glass Warrior edzett üveg, ami védelmet nyújt a karcok és a törések ellen, a használatával elvileg ugyanolyan érzés a telefon érintése, mint nélküle. Nem fogom kibontani, az egyik kötöké lesz, egyébként körülbelül 12 000 forint a Banks oldalán. Az első tok a New York tok, ez egy körülbelül 8000-es tétel. A kibontás után egyből láthatjuk, hogy ez MagSafe kompatibilis, így a tok használatával MagSafe töltőkkel vagy MagSafe kiegészítőkkel is használható lesz az S25 Ultra. Az illeszkedés természetesen tökéletes, és jól védeni fogja a telefont minden oldalról, valamint fémgombjai vannak. Ez lesz a nyeremény. A következő tok egy Armor Air, ami szintén nagyon jó védelmet kapott, a kamerák körül is jó vaskos keret van, és azt reklámozzák, hogy az ujjlenyomatok sem láthatók majd rajta. A MagSafe kompatibilitás ennél a toknál is adott, az ára pedig körülbelül 6000 forint. Végül pedig a csúcsmodell, az Armor Pro 600D, ilyet használok én is a saját telefonomon, ez egy körülbelül 16 000 forintos tok, és az érdekessége, hogy Dupont Kevlarból van, kiemelkedő védelmet nyújt ahhoz képest, hogy egyáltalán nem vaskos, no meg szerintem elég királyul néz ki. És ugyanúgy a MagSafe kompatibilis mágnesek ebben is megtalálhatók. Mind a 3 tok tökéletesen illeszkedik, és meg tudja védeni a telefont a leeséstől, kézben fogva pedig érezhetők, hogy minőségi anyagból vannak. A Banks.com-on megvásárolhatók, a Rentek 15 kuponkóddal pedig 15% kedvezményt kaptok. A kijelzővédő üveget, valamint a New York tokot egy-egy kommentelő pedig megnyerheti. Komment kell a videó alá, amiben azt kell megírni, hogy a tokot vagy a kijelzővédőt szeretnéd. 2025. március 9-én fogok sorsolni, random komment pickerrel, és hogyha olyan kommentet választ, ami nem arról szól, hogy tok vagy kijelzővédő, addig sorsolok, míg olyan kommentet nem választ. No de, vissza a telefonra. A dizájn nagyjából ugyanaz, mint az elmúlt 2 évben, kisebb változtatások történtek. Most lekerekítették a sarkokat, a titán keret pedig most íves helyett egyenes lett. A kameradudorok egy kicsit jobban kiállnak, mint eddig, valamint most már fekete színűek lettek, illetve a telefon könnyebb és egy picit vékonyabb lett, egészen pontosan 0,4 mm-rel. Anyaghasználat terén itt kapjuk meg körülbelül a legjobb anyagokat, a titán keret mellett elől és hátul Gorilla Armor 2 üveget raktak bele, ami a Corning legerősebb megoldása. A vízállóság szokásos, IP68 szabványt tud. A kivehető S Pen pedig ugyanúgy megvan, de változott, konkrétan rosszabb lett, mint volt, elvették a Bluetooth kapcsolatát, így nem lehet vele távirányítóként vagy gesztusvezérlőként működni. Kézben fogni remek a készüléket, a hatalmas méret ellenére is, és nyilván érezni rajta az árát, de jót tett neki a kis fogyókúra. A kijelzőn sem gondolkodtak sokat, egy az egyben belepakolták ugyanazt a panelt, mint tavaly, annyi változás van, hogy a kávák még vékonyabbak lettek, talán ilyen vékony kávát még nem is láttam máshol, tényleg minimális. A káva csökkentés miatt 6,8-ról 6,9 hüvelykre nőtt a képátló. A képfrissítés 1 és 120 Hz között tud váltakozni adaptívan, a csúcsfényerő 2600 nit, van HDR10 plusz szabvány, a felbontás pedig 1440p-s. Természetesen remek panel, tökéletesen éles, gyönyörű színekkel dolgozik, és a fényessége is bőven jó erős napsütésben, de ami a legjobb, idén is megkapta a speciális bevonatot a tükröződések ellen, ami talán az utóbbi
utóbbi évek legjobb mobilos fejlesztése szerintem. Videón keresztül is láthatjátok, hogy az iPhone 16 Pro-hoz képest mennyivel kevésbé erős a fények becsillanása. Bár specifikációk alapján vannak ennél jobb kijelzők mind színmélységben, mind fényerőben és mind felbontásban is a piacon, a tükröződés csökkentés miatt számomra ez a legjobb kijelzős telefon jelenleg a piacon. A panel alatt van az ultraszónikus ujjlenyomat olvasó, ami villámgyors és pontos, ez a legjobb megoldás. Hangszóróból sztereót kapunk Dolby Atmos támogatással, rendkívül tiszta és gazdag hangzása van, nagyon hangos is, és még van némi basszus is, egyértelműen a legjobbak között van. Hardveres téren a kötelező történt, beletették az aktuálisan elérhető legjobb chipet, a Snapdragon 8 Elite 4 Galaxy személyében. Ez a jelenleg elérhető legerősebb megoldás, az alapnál magasabb órajelekkel. A RAM-ból ugyanúgy 12 vagy 16 GB az opció, tárhelyből pedig 256, 512 GB és 1 terás létezik. Csúcs teljesítményt ad ez a hardware, a benchmarkok alapján a legjobbak között van a telefon, és 30-40%-ot rávert az elődre is, ami azért nem kis előrelépés. Az új nagyobb hűtés ellenére viszont így sem tudja teljesen lehűteni a chipet, így a stressztesten csak 55%-os stabilitással fut le, viszont cserébe nem tűzforró a készülék, és normális használat alatt tökéletesen kordában vannak tartva a hőmérsékletek. A játékokat természetesen maxon futtatja, bármiről is van szó, és közben a felső része azért melegszik, de nem lesz kellemetlen a telefon. Ez az erő jelenleg és még pár évig mindenre bőségesen elegendő lesz. Adatkapcsolat fronton az infrán kívül minden megvan, 2 nanoszim mellett 2 eSIM is támogatott, Wi-Fi-ből 7 a maximum, Bluetooth-ból pedig van 5.4-es, és van NFC is, a csatlakozó pedig DisplayPort 1.2-re is képes, 3.2 Gen 1 szabványú. A térerő, valamint a hívások minősége is kiváló volt a teszt alatt. Az aksi részhez nem nyúltak, nem változott, szóval a konkurenseknél gyengébb minden téren. A telep mérete 5000 mAh és nincs szilícium-szén anód technológiás aksi, maradt a régi, hagyományos bevált megoldás. Az üzemidő bő egy nap átlagos használattal, ez teljesen átlagos. A PC Mark üzemidő teszten egy picit jobb eredményt hozott, mint az előd, és sokkal jobbat, mint a 2 évvel korábbi, de vannak ennél sokkal jobb üzemidejű konkurens telefonok is. A töltés is a régi, max 45 W vezetékesen, 15 W vezeték nélkül Qi 2 szabvánnyal, valamint 4,5 W-tal tud visszatölteni. A teljes töltési idő vezetékesen pontosan 1 óra, ami lassú a konkurensekhez képest, ráadásul a 45 W-hoz a mellékelt kábel nem elég, ez továbbra is szerintem egy rossz vicc. Szoftver. Itt rengeteg fejlesztést kapott, Android 15-ön fut, és One UI 7.0 felülete van megjelenéskor, és szerintem továbbra is ez a legjobb, leginkább használható androidos felület. A külső egy picit változott, egy kicsit iPhone-osodott, például az értesítési sáv és a vezérlőközpont szét lett választva, vagy a Now Bar is ilyen, ami egy dinamikus sziget, gyakorlatilag egy kicsit újra gondolva egy még jobban elérhető helyen. Arról, hogy milyen maga a felület, most nem beszélnék, arra itt fent van egy külön One UI videóm. Amivel inkább foglalkozom, azok az újdonságok, a sok-sok AI funkció, amit a Samsung is kiemel először is, a Gemini integráció okosabb lett, mint valaha, és természetesen magyarul is beszélget veled. Tud már hangutasításokra is reagálni, ráadásul appok fölött áll, lehet tőle például útvonalat kérni, ilyenkor a Google Maps-re át is tesz, de akár a címet is meg tudja osztani valakivel, vagy bármit kérdezhetsz az adott helyszínről. Aztán a karikázés keres is okosabb lett, most már még részletesebb eredményeket ad, vagy javaslatokat tud adni a találatokkal kapcsolatban, de például GIF-et is tud készíteni egy videóból, vagy akár a képen felismert tartalom alapján grafikát is tud készíteni, és hogyha egy videóra vagy zenére tesszük rá, azt is meghallgatja és kielemzi. Aztán van Now Brief, ami összegzi a napi teendőid, kielemzi az alvásod, nézi a naptárad, zenéid, podcastjaid, amiből összerak neked egy várható napot, vagy este egy összegzést. Ezek mellett pedig megvan a fejlett képszerkesztés, a cikk összefoglalás, vagy a telefonhívások fordítása, leíratozása is, vagy élő tolmács,
Igaz, ezek a fordítások magyarul még nem mennek, amiben fordítani kell, a magyar nyelv nem támogatott. Van egy videó hangjavító eszköz is az AI segítségével, a videókon ki tudja elemezni a hangokat, zajból 5 félét tud felismerni, és ezeket külön-külön utólag némítani vagy hangosítani is lehet, és ez egészen jól működik. A használhatóság szempontjából ez a rendszer áll hozzám a legközelebb, iPhone felhasználóként is eléggé kézre áll, és persze az S Pen-t se felejtsük el, ami egyedi feature, igaz, most már valójában tényleg csak egy sima pen, nincsenek extra funkciói. Nem csak használni jó ezt a telefont, hanem a támogatása is az, 7 évet adnak mellé, ami kiemelkedően hosszú vállalás. A kameráknál egy apró változás történt, az ultraszélest lecserélték, ennyi az újdonság. A többi egység maradt az, mint tavaly. 200 megapixeles elsődleges, 10 megapixeles 3-szoros nagyításra képes telefotó, 50 megapixeles 5-szörös nagyításos telefotó, és az új 50 megapixeles ultraszéles van a hátlapon, míg az előlapi egy 12 megapixeles selfie. Szoftveresen itt is változtattak, átláthatóbb lett a kamera, valamint egykezes használattal is elérhetők a kezelők, ugyanis lentre kerültek. Az elsődleges remek képeket készít, dinamika, részletesség, színek, képélesség terén is kiváló. Nagyon szép fotók készíthetők vele. Az új ultraszéles is jó fotókat készít, a részletesség, dinamika, vonalélesség terén ugyanúgy remek, de egy kicsit elmosodottabbak a textúrák. Van autofókusz is, így lehet makrózni is vele. A 3-szoros telefotó ugyanúgy felső kategóriás szintet hoz, szép képek lőhetők vele, valamint makrózni is tud az autofókusza miatt. Az 5-szörös telefotóra sincs panaszom, remek képeket készít, ugyanúgy makróban is nagyon ügyes, nagyon közeli a fókuszpontja. A zoom tartomány nagy, 10-szeres nagyításban még szép képek készíthetők vele, de mutatok 30 és 100-szoros nagyításban készült fotót is, a szöveg a rolleren még így is tökéletesen olvasható. Mutatok pár portréfotót is, 5 féle gyújtótávolságot kínál a telefon, és nagyon elégedett vagyok a végeredménnyel. A benne levő selfie egység kiváló, az egyik legjobb a piacon, a fotók nagyon szuperek, részletesek. Éjszaka a fotóik természetesnek hatnak, nem fényesíti ki őket, a legtöbbször az éjjeli mód be sem kapcsol, így villámgyors a fotózás. A sötétebb részeken zaj azért megfigyelhető, meg nyilván aki feljavított képeket szereti, a valóságossal szemben neki nem fognak tetszeni. Az ultraszéles is ugyanezen az elven dolgozik, de itt azért elmosódhatnak a finom részletek a sötétebb részeken. Nem rossz, de azért vannak ennél jobbak. A telefotó egységekre is ugyanezek igazak, lehet velük jó képeket csinálni, de nincsen semmi kiemelkedő. Zaj és részletvesztés itt-ott megfigyelhető a fotókon, főleg, hogyha az 5-szöröset használjuk. Videózni az elsődlegessel nagyon jó minőségben lehet, színek, dinamika, részletesség mind remek. A stabilizálás is nagyon jó séta közben. A 3-szoros és 5-szörös telefotó felvételei is jók, de nem kiemelkedőek. Az ultraszélesről sem tudnék mást mondani, ugyanezek igazak rá. Éjszakai videók terén szerintem érezhetően fejlődött a telefon, az elsődleges nagyon ügyes, van némi zaja a sötétebb részeknél, de milliószor jobb, mint korábban. Az ultraszéles, valamint a telefotó egységek felvételei lényegesen zajosabbak ennél, viszont a részletek nem vesznek el így sem. Egyértelműen fejlődött itt az S25 Ultra, és a videós képességei igencsak jók lettek. Nézzük az összegzést. Nyilván remek telefon, és ez az egyetlen telefon a piacon, ami S Pen-t kínál beépítve, így igazából közvetlen konkurense nem is nagyon van. Ezért engedhetik meg maguknak, hogy nem rakják bele a legújabb aksi vagy kijelző technológiákat, mert nincsenek rászorulva. A kijelző persze így is király, főleg a tükröződésmentes bevonat miatt. A teljesítménye első osztályú, ahogy a szoftver is, ez az egyértelműen legjobb rendszer androidos fronton, és produktivitásra is kiváló, akár az S Pen, akár a DeX miatt is, ráadásul nagyon sokáig támogatják. Az anyaghasználat is első osztályú. Az aksi fronton viszont átlagos vagy az alatti, ahogy a kamerák is, bár összességében teljesen jók, de azért egyes konkurensek le tudják hagyni. A kezdőára ugyanúgy 600 000 forint, a nagyobb terhelyű variánsokért viszont egy picit többet kér most a Samsung. Persze most is vannak mindenféle kedvezmények és csomagok, ezeket a Samsung termék oldalán érdemes átnézni. Ez a telefon a szoftveren kívül nem tud semmi kiemelkedőt, de összességében mindenben elég jó és nagyon-nagyon jó telefon. Aki eddig is Samsung Ultrát használt, ezzel is bőven elégedett lesz, tényleg
Jó kis telefon, de nagyon picikét fejlődik. Körülbelül az S21, S22 Ultráról gondolkoznék el a váltáson, S23 vagy S24 Ultráról teljesen felesleges, mert már rég nincsenek akkora előrelépések a generációk között. Nos, ti mit gondoltok az új S25 Ultráról? Beszéljük meg a komment szekcióban. Hogyha tetszett a videó, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és ne felejtsétek el a feliratkozást, hogyha még nem tettétek volna meg, valamint írjátok meg kommentben, hogy a tokot vagy a kijelzővédőt nyernétek meg. Viszlát a következő videóban, sziasztok!